Kidőlt fákhoz riasztották a nagykanizsai hivatásos tűzoltókat a szerdai, Zala megyén átvonuló viharos időjárás miatt. Kósi Zsolt, az Zala megyei katasztrófavédelmi igazgatóság szóvivője arról tájékoztatott, hogy személyi sérülés egyik esetnél sem történt. Az égi háború a Kanizsa médiaházat sem kímélte. A központi vezérlőszobát 18 óra után nem sokkal elöntötte a víz. Szerda este 5:30 körül kezdett beborulni az ég, néhány perc elteltével pedig már szakadt az eső, viharos széllökések kíséretében. Szerkesztőségünk tagjai házon belül is megáztak. Ezeket a felvételeket kollégánk szerda este a vihart követően készítette. A médiaház munkatársai próbálták menteni a szerverszobát és az ott található technikát, ami a rossz állapotú tetőszerkezet miatt teljesen elázott. Az eső egyenesen a vezérlőpultra, a számítógépekre és a vezetékekre zúdult. A padlón centiméteres magasságban állt a víz. Székhelyünk kritikus helyzetéről már február végén is beszámoltunk. Az épület katasztrofális állapotban van, a munkavégzésre alkalmatlan körülmények miatt az önkormányzattól kért támogatást a cég a költözéshez. Egyelőre azonban érdemi lépés nem történt az ügyben. A megyén átvonuló vihar miatt összesen 12 riasztást kaptak a katasztrófavédelem szakemberei. Kósi Zsolt elmondta, a kanizsai lánglovagokat két alkalommal kidőlt fákhoz, egyszer pedig egy elöntött garázshoz riasztották az este folyamán. Nagykanizsán az első jelzés 18 óra 22 perckor érkezett, az Iskola utcában dőlt ki egy 12 méter magas fa, és ott forgalmi akadályt képezett. A város hivatásos tűzoltói itt motoros láncfűrésszel avatkoztak be és eltávolították a fát, de alig, hogy végeztek, az Iskola utca másik végében egy villanyvezetékre dőlt egy szintén 12 méteres fa. Itt a város hivatásos tűzoltói azután, hogy a helyszínre szintén kiérkező áramszolgáltató az adott szakaszt áramtalanította, drótkötél segítségével lehúzták a fát a vezetékről, majd ezt is motoros láncfűrésszel eltávolították. Nem sokkal 8 óra előtt a viharos időjárás miatt betört a víz egy garázsban Nagykanizsán, a Kálmán-Károly utcában. Itt szintén a tűzoltók az ott tárolt értéktárgyakat kihozták az ingatlanból.